Sziasztok! Ez lenne a motor, ami eladóvá vált. Hát erről annyit kell tudni, hogy ez egy Honda XL500-as, 83-as évjáratú, PD02-es és ES blokk van benne. Nem teljesen gyári alapotó motor, ahogy látszódik is, de viszont ez úgy került hozzám, hogy egy órát kellett rugdosni, nagyon keményen, hogy egyáltalán beinduljon, de akkor is nagyon gyenge kompresszióval, és mint kiderült, olaj nélkül hajtották. Hát akkor egy kicsi felújítást igényelt, azért, hogy ne úgy adjam már el, hogy nem is működik. Szóval, amit cseréltünk rajta, azok a szelepek, kapott egy használt vezérműtengelyt, a hengerfej teljesen be lett síkolva. Amikor leszettük a hengerfejet, akkor a szelep zik 3 darabba kiesett, persze minden tökéletesen pótolva lett. Akkor meg lett fúrva, kapott új dugógyűrűt, mert ugyanis gyenge volt, mikor meg hozzám került, furáltam is ezt. Kifújt mindenhol, teljes mértékben, látszik a törött gyűrű, kapott újat, szépen meg lett csinálva, vadi új tömítésszettet is kapott, gyárit, be lett kenve hermetikkel, úgy lett összerakva, nem tudom mennyire látszik a képen, videón. Itt a szelepfedelet, nagyon sok tőcsavar meg volt szakítva, és kijött. Ezek meg lettek csinálva, új lyukat fúrtunk neki, menetvágóval, menetmetszővel, csavarokat egyenlítgettünk minden. Kapott új tömítéseket is, de nem lett tökéletes, hogy látszik is a szelepfedélnél, és be lett kenve egy olyan azzal a nevű anyaggal, hogy Gangam. Ez egy tipfogó tömítőpaszta, a tipfogón látszik is, hogy nagyon szépen meg van száradva. Ez annyit tesz, hogy vízzel, nagyon sok vízzel le lehet mosni, dörzsöléssel és vízzel, de könnyedén lekaparható is, szóval igazából ez most csak ideiglenesen lett megcsinálva, hogy látszódjon, hogy maga a motor már nem füstöl. Akkor a szikrája az nem volt folyamatos. Kapott egy vonalatúj CDI dobozt, kapott egy vadi új gyújtótekercset, és a gyertyapipa kábelt is kicseréltük. Szépen leszigeteltük a vezetéketret, a gyertya, a trafó, a gyújtótrafónak a felfogatása nem volt szépen leszigetelve, ezért azt is megcsináltuk. Szóval elektronikusan is fel lett újítva, motorikusan is meg lett csinálva. Nem azt mondom, hogy 200%-os, de bőven lehet használni. A többi videóban majd látszódni is fog, hogy mi hogy. Sziasztok!